Ma a Habsburg birodalomról beszélünk. Köszöntelek újra, kedves nézőim, kedves hallgatóim a csatornámon. Amint mondtam, ma a Habsburg korszak lesz a téma, vagyis a Habsburg birodalom bevezetése Erdélyben az korszak első századaiban 1848-ig. Apafi Mihály 1690-es évi halála egy felemás helyzetet teremtett Erdélyben. Az utód, akit kiszemelt magának, és akit a rendek is elfogadtak már egy évtizede, második Apafi Mihály még kiskorú volt. Erdélyben már 2 éve jelen voltak a császári csapatok, és úgy léptek fel, mint a hatalom tényleges birtokosai, kihasználva erőfölényüket és az erdélyiek ingadozását. Teleki Mihály kancellár próbálta az ifjú fejedelem és az Erdély érdekeit képviselni, miközben a törököknek is eszébe jutott Erdély. S kinevezték Tököli Imrét, a bujdosó kuruc vezért Erdély fejedelmévé. Tököli bujdosóival és török-tatár segédcsapatokkal átkelt a Kárpátokon, hogy birtokba vegye fejedelemségét. Ellene felléptek az erdélyiek, második Apafi Mihály emberei Teleki kancellár vezetésével, valamint a császári erők. Tököli bravúros átkelése a járhatatlan hegyeken, ugyanis az átjárókat lezárták, meglepte a császári és erdélyi csapatokat, akiket le is győzött Brassó közelében, Zernyesnél, 1690. augusztusában. A csatában elesett Teleki Mihály kancellár is, és a császári sereg vezére fogságba esett. A győzelem hatására az erdélyi rendek fejedelmükké választották Tököli Imrét, aki megígérte a 3 nemzet kiváltságainak betartását és az ország alkotmányának megőrzését. Badeni Lajos császári fővezér Belgrád alól elindult seregével, a császári főerőkkel Erdély ellen. S túlereje miatt Tököli visszavonult Erdélyből, és ezzel végleg elvesztette a fejedelemséget, és élete végéig a török birodalomban élt. Ezekben a bizonytalan és zavaros hónapokban Bethlen Miklós erdélyi főúr egy erdélyi alkotmánytervezetet nyújtott be Bécsnek, s az időlegesen kedvezőtlenül alakuló események hatására Lipót császár elfogadta a tervezetet. Ez lesz a Lipót-féle hitlevél, vagy latin nevén a Diploma Leopoldinum. Mi is ez a Diploma Leopoldinum? Az 1690. októberében kiadott császári rendelet közel 1,5 évszázadig a Habsburg birodalomhoz csatolt erdélyi fejedelemség rendi alkotmánya volt. A rendelet felszámolta az eddigi katonai megszállást, bevezetve a polgári közigazgatást. A császár szavatolja az erdélyi törvények betartását, a 4 bevett vallás és 3 nemzet rendszerét, a gazdasági önállóságot, és ahogy Erdély békeidőben 100 000 és háború idején
400 000 forint adót fizet évente Bécsnek. Ugyanis az erdélyiekre hárult a fejedelemség területén állomásozó császári katonaság ellátása is. Mindezeken az összegeken felül. A császár a magyar korona birtoklásának jogán uralja Erdélyt, de nem óhajtja egyesíteni a török uralom alól frissiben felszabadított Magyarországgal. Ugyanis Erdély még török uralom alatt maradt, Várad 1692-s és a Temesközi 1718-ig. A következő évben a fogarasi országgyűlésen az erdélyi rendek egyelőre második Apafi Mihály kiskorúsága idejére a fejedelem mellé egy guberniumot választottak, amely 12 tagból állott. A gubernium, vagyis főkormányszék, vezetője a gubernátor, vagyis a kormányzó, őt követi rangban az erdélyi hadak parancsnoka, vagyis a generális. A kancellár, a kincstartó, majd a többi tanácsurak. 1693-ban második Apafi Mihályt Bécsbe vitték, és többet nem térhetett haza Erdélybe. Az első guberniumi tagokat erdélyiek közül választották császári jóváhagyással. Utóbb az erdélyiek csak javaslatokat tehettek a tisztségekre. Mindenkire 3-3, s a császár ebből nevezte ki a neki megfelelő tisztségviselőt. A császár kikötötte, hogy a 12 tanácstagból muszáj, hogy 3 katolikus legyen. A császár a diplomába foglalt ígéretek ellenére előnyben részesítette a katolikus rendeket, s tulajdonképpen támogatta a kései ellenreformációt Erdélyben. A protestánsoktól templomokat vettek vissza, még erőszakkal is. Újrá szervezik az erdélyi katolikus püspökséget, és a görög keleti vallású románokat a katolikus vallás felvételére késztetik. Ezen kívül a gubernium és a polgári kormányzat ellenében egyre inkább megnőtt a szebeni székhelyű császári főparancsnok szerepe és súlya Erdély kormányzásában. 1696-tól Rabutin császári generális volt a legfőbb hatalom Erdélyben a diplomába foglaltak ellenére. A főkormányszék, vagyis a gubernium székhelye előbb Gyulafehérváron volt, majd átkerült Szebenbe. Hogy is jött létre a román-görög katolikus egyház? Az erdélyi protestáns többség megbontására és a jelentős számú, de rendi kiváltságokkal nem rendelkező erdélyi románok megnyerésére határozták el a Romával egyesült görög-katolikus egyház létrehozását. Az erdélyi román papok 1697-es zsinata püspöke vezetésével elhatározta a katolikusokkal való egyesülést, és elismerték a pápát egyházfőjüknek. 3 év múlva egy újabb zsinaton Angel püspök és esperessei elfogadták a vallási uniót, létrehozva a görögkatolikus, vagyis egyesült egyházat. A következő évben a császár egy újabb rendelettel, diplomával megerősítette a vallási egyesülést, és Angel korábbi görögkeleti püspök lett az első román görög-katolikus főpap. A román papokat főleg az a cél vezette, hogy egyesülés esetén nekik, az egyesült felekezet papjainak kiváltságos helyzetet ígértek. Egyenlőséget a római katolikus papokkal.
Ezelőtt szinte jobbágyi sorban voltak a görög-keleti papok. Ezen kívül a görögkatolikus híveknek és papoknak lehetőségük lesz ezentúl külföldi, színvonalas katolikus főiskolákon, egyetemeken tanulniuk, és kialakulhat a románok között is egy művelt értelmiségi réteg. Ezelőtt a románok papjai csekély műveltséggel és képzettséggel rendelkeztek. Az erdélyiek is fokozottan érezték, hogy a török fajármot az osztrák vasjáromra cserélték fel. Azaz, az elviselhető török uralmat felváltotta a sokkal szigorúbb, nehezebb osztrák uralom. A törökökkel még lehetett alkudozni, de a császáriak élve erőfölényükkel igen szigorúan felléptek. A török uralom alól felszabadított magyarországi hódoltsági területeken, de Felső Magyarországon és Erdélyben is a berendezkedő Habsburg kormányzat olyan központosító és abszolutikus politikát folytatott, mely nem felelt meg az önálló államisághoz, vallásszabadsághoz, önálló gazdálkodáshoz és szabad anyanyelv használathoz szokott rendeknek. Arra is hamar rájöttek, hogy kedvezőtlen helyzetben a császáriak bármit megígérnek, de utóbb erővel is érvényesítik akaratukat, és nem tartják be az alkotmányba foglalt jogokat, és főleg a német és a katolikus elemeknek kedveznek. Félő volt, hogy a magyarság elvész az elnémesítés és más népeknek, délszáv és románoknak adott kedvezmények miatt. A török korhoz képest megsokszorozódott adók, a császári katonaság túlkopásai is hozzájárultak az elégedetlenség fokozásához. Így indult el II. Rákóczi Ferenc vezette szabadságharc. Mindezek hatására előbb Hegyalján tört ki felkelés, 1697-ben. És ekkor II. Rákóczi Ferenc, Sáros megye főispánja még nem állott a felkelők oldalára, amelyet le is vertek a császáriak. Évek múlva már Rákóczi és Bercsenyi lengyel és francia támogatással szervezkedtek a császáriak ellen, de a szervezkedésről tudomást szerző hatóságok letartóztatták Bécsbe hurcolták Rákóczit. A börtönből megszökik Rákóczi és Lengyelországba menekül, hogy ne kerüljön a hóhér kezébe. Amikor 1703. májusában a tiszaháti felkeléssel immár Rákóczi tudatával és támogatásával kezdetét vette a kuruc szabadságharc. II. Rákóczi Ferenc hazatér és kiáltványban szólítja az ország népét, hogy csatlakozzon a szabadságharchoz. Rövidesen Felső- és Kelet-Magyarország csatlakozik a kuruc szabadságharchoz, mint ahogy Erdély nagyobb része is. Székelyek, magyarok és a máramarosi és bihari románok. 1704-ben Gyulafehérváron az Erdélyi Országgyűlés II. Rákóczi Ferencet Erdély fejedelemmévé választotta. Később a Széchenyi Országgyűlés Magyarország vezérlő fejedelemmévé. Szabályozták a két állam, Magyarország és Erdély viszonyát. Kettejükből államszövetséget hoztak létre, amelyet összetartott a közös fejedelmen kívül a közös eredet és múlt, a hagyományok, valamint a közös ellenség, a Habsburgok. A kuruc állam, ha lehetett így nevezni, II. Rákóczi Ferenc államát, de nevezhetnénk magyar államnak is, mert ő képviselte a magyar nemzet érdekeit. Tehát a kuruc állam, II. Rákóczi Ferenc állama diplomáciai kapcsolatok révén megpróbálta megnyerni Franciaország
Lengyelország, Hollandia és Anglia támogatását, mert gazdaságilag és katonailag a császári hatalom mögött egy birodalom állott. Rákóczi mögött meg egy jóval kisebb hátország. Kaptak valamelyes támogatást, de ez inkább csak amolyan bátorítás volt. A hadsereg fenntartása meg pénzt igényelt, katonákat és fegyvereket. Részben sikerült megoldani a fegyverellátást, s Rákóczi még saját pénzt is veretett. Marosvásárhelyen 1707 tavaszán az erdélyi országgyűlés beiktatta második Rákóczi Ferencet fejedelemségébe, de a császári túlerő hatására a kurucok fokozatosan kiszorultak Erdélyből. A kurucok és labancok, ezek voltak a császáriak, akik a császárnak a pártján voltak, tehát a kurucok és a labancok közötti csatározások során Erdély lakossága, főleg a városok sokat szenvedtek. Mert egy-egy települést hol az egyik, hol a másik fél foglalt el, meg vissza. A harcokban számos egyéni vagy csoportos hőstettet is véghez vittek a kurucok. Sok történet utóbb már legendává vált, mint amilyen a Jókai Mór által is megírt Nagyenyedi 2 fűzfa című mű. Az események nem kedveztek a kuruc mozgalomnak. Egyre több csatát vesztettek a kurucok, és megkezdődtek a felek közötti béketárgyalások. A kuruc sereg fővezére Károlyi Sándor a fejedelem távollétében megkötötte az 1711. április 30-án a szatmári békét. Másnap a kuruc sereg a közeli Nagy Majtényinál letette a fegyvert. A kurucok ígéretet kaptak, hogy visszakapják az elkobzott birtokaikat, aki az uralkodó ellen lázad, azt birtokától megfosztják. És a császáriak biztosítják a vallásszabadságot. Rákóczi nem fogadta el a békekötés feltételeit, inkább száműzetésben élte le hátra levő életét. Először Franciaországban, majd Törökországban. Csak néhány hűséges embere követte, mint Bercsényi Miklós vagy apródja, a jól ismert Mikes Kelemen. Tehát összefoglalva ezt a korszakot, Erdélyben a császáriak már első Apafi Mihály halála előtt megvetették a lábukat, és annak fiát már nem is engedték uralkodni. Az új uralom a létrehozott főkormányszék mellett főleg császári haderőre támaszkodott. Tököli próbálkozását a Habsburg uralom lerázására még gyorsan leverték. A második Rákóczi Ferenc vezette kuruc szabadságharc majdnem egy évtizedes küzdelem után bukott el. Egész 1848-ig semmi sem fenyegette a Habsburgok központosított uralmát Erdélyben és Magyarországon. Köszönöm a figyelmeteket, új résszel, újabb részekkel, ugyanitt a csatornámon találkozhatok. De már a meglevő régebbi részek is fent vannak. Tehát újra köszönöm figyelmeteket, viszontlátásra, viszonthallásra. Sziasztok!